Lehet, hogy amerikai asztronauták UFO-k nyomaira bukkantak, csak senkinek nem beszélhettek róla. Lehet, hogy készültek a Mars expedíciók során fényképek, melyeket nem láthatunk. Vajon ezek a videófelvételek leleplezik az ijesztő igazságot, melyet a NASA elrejtett az emberek elől? A gízai nagypiramis. Egyes tudósok szerint már az első fáraó megszületése előtt is ősi volt. Mit tudtunk meg a piramis szívében található gránit szellemkövekről? Vajon ma is ellátják hátborzongató feladatukat? Úgy tűnik, hogy a gizai piramisokat jelzésként építették a földön kívüliek, leszálló folyosójuk részeként, mely a sínai sivatagban található űrleszállópálya végét jelezte. Sokan úgy vélik, hogy űrprogramunk kapcsolatot talált a nagy egyiptomi piramisok és más bolygókon talált piramisok között. Elképzelhetőnek tartjuk, hogy mi magunk voltunk a marslakók. Szakértők vélekedése szerint a nagy piramis végre felfedte titkai némelyikét, mert akárcsak az egyiptomiak az ég felé fordítottuk figyelmünket. Kolumbusz Kristóf hajói nyugodt vizeken haladnak a Sargasso-tengeren. Hirtelen ijesztő dologra lesznek figyelmesek. Lehet, hogy a hajónapló az első új világbeli észlelésről számol be. A 19-es kötelék és tapasztalt legénysége rutinrepülést hajtott végre. Hogyan tűnhettek el nyomtalanul? A környék furcsa jelenségeiről még napjainkban is folyamatosan érkeznek beszámolók hivatásos pilótáktól, tengerészektől. Elképzelhető, hogy földön kívüli lények állnak a rejtélyes esetek mögött. Hol találjuk meg a választ a környék a Bermuda háromszög zavarba ejtő talányaira? Mégis léteznek.